Sziasztok, én Csontos Gábor vagyok. Én meg Norbi. És most, hát így nem terveztük ki, hogy mit fogunk. És most, hát még nem fogjuk kitervezni, de megpróbáljuk ebbe a videóba. 12 perces lesz. Hát nem biztos, de hát a körül. Hát nagyon meleg van. Hány fok lehet el? 28-30 simán. Aha. De Hát, még nem tudjuk, de én szerintem focit. hát Azért aki mindjárt jövök. ott a kapu, hát elmutatom jobban. Nektek megmutatom. Itt a kapu, már első videón így csináltuk. Ugye erre a kapura lőttünk. Gavis ezzel. Hozd már ide az összes labdát. Összeset? Aha. Hát az jó sok lesz. Nem baj. Van egy ilyen. Van egy ilyen, ez az enyém. Igen. Igen. Most itt gurul egy. Ott van még egy fekete mögötted. Jó, igen, ez Gabika apukájáé, mert ő focista. Norika, gurul. Hát de focilabdákra gondoltam. Hát nem tudom, anyát. Még van 3. Egy. Hoppá, bőrös. Na számoljuk meg. Egy. Még jön egy. Ó, ez a kedvenc labdám. Szépen. Szép. Nézzétek! Várjál. Kosárlabdám. Azt ne hozz ide. Hát focilabda. Itt igen, ennyi labdája van Gavisnak. Jó van ez még. Mutasd meg! Számold meg! Na hát várjál, gyorsan így végigmegyek. 3, 4, 5, 6, 7, meg a kosárlabda 8, de ez nem kell. Kapufa. Na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és az a 8. Gyere el közelebb, mert így annyira nem látnak. Oké, ja. Zoom meg most valami nem megy. Ezt hagyd. Mit? A többit vidd. Ezt meg ezt hagyd. Dehogy is, ne, ragd le. Lövünk kapura az összessel. Azt se oké. Hát a gumilabdában-e? Igen, de akkor úgy várjál. Úgy csak 5 lesz, akkor még egyet vigyél ezt. Ahogy. Megmutatom, hol rakja Gabis a labdákat. Nem, akkor fullon van, mert már 4 perce, 33-30 már megy. Itt ez a 4 labdát visszahoztuk. Már megy 3:40, és még nem ment le egy izése. Szia! Na, Gabika fogja a kamerát, mert engem még nem láttak annyira. Na, én kezdem, várjál. Hátra viszem. Kapufát kell rúgni? Nem muszáj, gólt is lehet. Kinek? Pedig amíg most próbáltunk, még jó volt a zoom. Nem tudom, mi lesz. Aha. Na. Bum! Hoppá. Lövök az én labdámmal. Hoppá! Oda a szép gól. Gyönyörű, most enyém meg én rugok. Kamerával. Jó, kamerával rúgom is. Ment. Hát Én én most tartom. ide. Elég jókat lőtt Gabis, most ez egy. Hú. Jaj. Amúgy
Hát még ma még lesz pár videó, de nem biztos, hogy felhagyrakjuk. Az összeset nyílik. Hát ennyi volt a sorozatlövés, most a saját labdánkról fogunk játszani. Igen. Gabis ezzel. Én meg ezzel. Ezzel a barcással. Barcelona. Nem jó a fényviszony annyira, de hát az árnyékban jó. Hát ott nagyon világos van, itt meg árnyék van. Rúgok egyet én is kamerával. Egy gól! És olyan távol van, hogy az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 méterre a labdáig. Még olyan távol van így kamerával. Ja, csináljuk úgy, hogy amikor te lősz, akkor én fogom a kamerát, hogyha én lövök, akkor te fogod a kamerát. Ja, most kamerával dekázok. Nem a... Egy, hát nem tudok kamerával. Na, nézd! Kamerát! Kettő, na. Na, most én lövés. Király ki. Gól! Most megy a labdáig, Gabika. Hú. Ja, és már terveztünk olyan videót, amikor bocsánatot kérünk, hogy... De ne, belenyúltál kamerába. Na, hogy a elköszönések, de most lesz elköszönés. Gabis, fogja a kamerát. Most lesz elköszönés, majd szóljál Gabis 8 percnél, jó? Oké. Na. Lőjek föl sok a pufát? Hát, hogyha akarsz. Nem, majdnem. Gól! Aha. 10 labdád van, mert ott van még az a röplabda. Aha. Igen, ott van még az a röplabda, de most nem tudok közelíteni, és nem fogok most olyan hülye labdáért szaladgálozni. Rúgok még egyet. Filmezzetek. Ilyen filmbe valós lesz. Nézzétek engem, Gabis. Gabis. Hány percnél szóljak? 8. Oké. Na, filmezz engem most. Gyere. Nézd rá. Várjál. Egy kicsit fölé fog menni, de nem tudom, most nézzétek meg a labdát. Csak a labdán legyél, Gabi. De várjál, menjél hátra. Lehet ledugom a kamerát. King-Kong! Hát egy picit fölé ment, most én kamerával. Hát enyém is mellé ment. Nem, gól lett! Az enyém... Igen, jól rúgta Norbika. Most innen. És majdnem beszekertem. Nézzék a labdája. Hagyja. Azt rögtön már be a kapuba. Na. Leadja Gabi nekem a kamerát. Hú, már 9 perc van. Gyere, köszönjük el. Gabi, miért nem szóltál 8-nál? Gyere, menjünk be, ahol elkezdtük. Ott az árnyékunk. Ez én, meg Gabi. Láttuk, kamerázok. 5. Na. Menjünk már. Menjünk már. Sziasztok! Dehogy is. Együtt. Sziasztok! Köszönjük, hogy megnéztétek. Sziasztok! Sziasztok!